100 000 körmöci arany. Ennyi váltságdíjat hozott Vitéz János püspök Mátyásért, a magyarok királyáért Csehországba, s a Ködmön Gáspár hadnagy hiánytalanul le is számolta Pogyebrád György kincstárnokának. Hát el kell búcsúzni. Csupán ez a 100 000 aranyvigasztal, ami a helyedben marad. Ez enyhíti fájdalmunkat. Ne csodálkozz, ha majd egyszer visszajövök érte. Viktorin herceg a hűvös hajnalban a cseh határig kísérte a magyar királyt. Isten veled, Mátyás király! Isten veled, Viktorin herceg! Az irgalmas rendi apácák Pilisi klastromában Garai Mária elhagyni készült a földi világot. Megengedtem atyádnak, hogy átléphesse Zárdán küszöbét. Nincs mit beszéljek apámmal. Bármit is tett, ő az apád. Királyné leszel, lányom. Engem Jézus Krisztus országa vár, és Hunyadi László. Imádkozunk éretted, Mária. Rákos mezeje régtől a hagyományos helye a Magyarország gyűléseknek. Tudom. Szilágyi Mihály olyan beszédet mondott, hogy én, Isten bocsássa meg, nem néztem ki a bánúrból. Bro primo, a nemzet csak veszített az idegenbe jött királyokon, tehát magyar király kell. Pro secundo, Hunyadi János volt az egyetlen a világon, aki nem csak megállítani volt képes a törököt, hanem legyőzni is. Az ő szelleme lobog egyetlen fiában. Pro tertio, a fiatalságod pedig azért nem hátrány, mert beérik még az uralkodásra. Szilágyi uram majd kormányoz, amiképpen Hunyadi János tette volt László király gyermeksége idején. És elfogadta ezt Garai is, Újlaki is. Kénytelen volt. Mihály bánt 30 000 katonája kísérte. És Garainak megígérte, hogy leányát, kegyelmed, nőül veszi. Garai Máriát. Én. Olyan nehezen vártam az érkezésére, anyám. Isten segítségével igyekeztem. Nem tudnék úgy meghalni, hogy nem mondjam el. Vétlen vagyok Mátkám halálában. Becsaptak. Saját apám is elárult. Anyám, könyörögve kérem, oldozzon fel a bűnből, amelyet nem követtem el. Sokat leszünk mi még együtt. Sokat, anyám. De az örökké valóságban. A Csemorva király leánya, Pogyebrád Katinka jegyeséről a magyar királyról ábrándozott, hiszen eljegyzésük része volt a Mátyás szabadulását jelentő egyezségnek.
Dorka, tudnék én már szoptatni egy királyfit? Édesem, hát neked még nőnöd kell. De majd persze, hogy fogsz tudni aztán szoptatni. És boldog lesz az a király, akinek a fiát te szülöd meg, édesem. Az ifjú király útban Budára, a pilisi klastromban Garai Mária ravatalánál találkozott édesanyjával. Hazavezérelt az Isten. Édes fiam. A segítségükkel, édesanyám. Búcsúzz el Garai Máriától. Hát te vagy az a lány. Édelpek Borbála vagyok, nagyasszonyom. Velem jössz Váradra. Jó sorod lesz mellettem. Segíteni fogsz nekem. Borbála velem jön, ha nem neheztel rám, anyám. Édesanyám nem jön velünk Budára? Ott a helye, amikor a fia a magyar trónra lép. Úgy határoztam, édes öcsém, hogy most csak a leghűségesebb híveinket ismernek. Azokat, akikre bizton számíthatunk. Akik a belső udvartartáshoz tartoznak. Ez itt Székely Tamás uram. Rozgonyi Sebestyén uram. Kanizsai Pongrác uram. És az ő testvére Kanizsai László uram. Henter János uram. Vasvári Pál uram. És a sor végén áll Szokoly Péter uram. Őt neveztem ki testőrséget parancsnokán. Tisztelet és megbecsülés adassék Szokoly Péter uramnak. Biztosan találunk majd számára is megfelelő feladatot udvarunkban. A testőr hadnagyomat azonban én már kineveztem. Ne tréfálkozz velem, édesöcsém. Én ezt a stallumot Szokoly Péternek ígértem. Nincs nála alkalmatosabb személy, hős lelkű, és nekünk is igaz hívőnk. Márpedig ez Porkoláb János lesz, aki az én őrzőm, védelmezőm, hűtársam volt hosszú rabságom idején. Gyermeki gondolat, édesfiam. Egy porkolábot. Porkoláb János az érdemeiért nemességet kapott. Nemességet könnyen adományozhatsz, de tekintélyt aligha. Hallod-e? Nem veszed észre, hogy billeg a trónod lába? Akarod-e, hogy kormányzóként segítsek neked? Mert ha igen, ne rongáld a tekintélyemet az urak előtt. Nem állt szándékomban, de az adott szavamat nem szegem meg. Mondd, édesöcsém, milyen meglepetéseket tartogatsz még? Nem állt szándékomban meglepetést szerezni sem. Inkább magam lepődtem meg. Úgy gondoltam, ura vagyok nem csak az országnak, magamnak is.
Legelőször is elfogom és megbüntetem azokat, akik László bátyám megölésében vétkesek. Na hát ez nem lenne okos cselekedet. Mert én Rákosmezején királlyá választásod alkalmával a László bátyát halálában való vétkeseknek bántatlanságot ígértem. Ilyen áron nem kell a királyság. Kegyelmed az imént azt mondta, hogy billeg a trónszékem lába. Én meg azt mondom, hogy véres a kárpitja. Fékezd haragodat, gondolkozz. Az egyességet, amit Rákosmezején kötöttem, nem csak a kényszer szülte. Amit Hunyadi Mátyás még megtehetett volna, attól Mátyás királynak már óvakodnia kell. Immáron minden országlakó a te családod tagja is. Így tekints rájuk, és döntésedet a türelem és a megbocsátás sugallja. Én igazságot akarok tenni. Idő kell még, hogy megtanuld az uralkodás nem könnyű mesterségét. A kormányzás köznapi, nehéz és fárasztó részét majd elvégzem én, helyetted. Felség, egész Budavára magát ünnepli. Jöjjön! Jöjjön! Áruhába öltözünk, mint Prágában? Jó. Sajnos nincsenek itt a párnácskák. Végre nem leszek bögyös leányzó, hanem íródeák. Jó, akkor pedig én leszek az íródeák szeretője. A testőrkapitány keresi a királyt. Beléphetek-e? Megszomjaztam a szépen! Öcsönkezz egy kuposon mújt! Szép kisasszony, Deák úrfi, igyanak velem az új király egészségére. A magyar bor erős, még megáll. Hát kegyelmetek nem magyarok? De bizony magyarok vagyunk. Hát akkor éljen a király! Kölyök az még. De farkaskölyök, a nagy Hunyadi János magzatja. Éljen a király! Éljen. De csak addig, amíg a hazának ér. Amíg megoltalmaz töröktől, némettől, minden ellenségtől. Éljen! Éljen a király! Köszönöm, felség, az adományt. Köszönöm. Te maga az embert! Hiába próbálsz álcát ölteni az akasztani való. Nézze meg a világ! Micsoda torzombor szakál mögé rejtette azt a rusnya ábrázatát. Ami árulónk, a mi életünk megkeserítője, Kokaspál! Kokas! Irgalom, uram! Kegyelem, én nem tudtam, hogy szállom-málom minden bűnömet. Uram, kegyelemmel nem tudtam, ahogy... Húzassuk karóba!
fenekében rúddal eltöprenket azon, hol rontott el a hitvány életét. Vagy akasszák fel! Akasszuk fel! Vagy üsse le a fejét a budai hóhéjhoz! Ítéljenken szelídebben! Csak nem hagyja futni ezt a latrot felséged. De bizony az lesz a vége. És mi okunk lenne rá? Csupán a Rákosmezején kötött megegyezés, ahol kegyelmet, bántatlanságot kaptak azok a nagyurak, akik László bátyám halálában vétkesek. Kegyelmet igazságosnak tartaná, hogy míg a főben járó vétkeket elkövető nagyurak vígan, minden földi jóban dúskálva éljék le az életüket, addig ezt a nyomorultat csupán azért, mert a kezünk közé került, példásan megbüntessük. Mi legyen hát az ítélet? Kokas Pál Budavárából éltefogyásáig a halálos büntetés terhe mellett kitiltassék, s a kapun kívülre haladéktalanul kivettessék. Éljen igazságos Mátyás király! Éljen a király! Pihenőre tér már, király uram? Hát magát mi szél hozta ide? Engem is a király uram szolgálatára rendeltek. És kipihente magát a karszékemben? Mert ha igen, akkor ballagjon el az ajtóig, és még egy kicsit tovább, kifelé. Szilágyi Mihály kormányzó úr szigorú parancsa az volt. A nagybátyám rendelte ide? Úgy bizony, és nem jó kedvéből tette. El is magyarázta, hogy a fiatal László királyt a gaszcillei fesletnőkkel kerítette hatalmába és rontotta meg. Nem szeretné, ha Mátyás úrfi hasonló sorsra jutna. Én is voltam fiatal. Nem kell nekem mindent észrevennem. Félre is nézhetek. Búcsúzni jöttem, komám. Elmegyek Bolondócra. Miért hagysz itt bennünket? Mert Budán egyetlen egy udvari bolond éppen elegendő. Ha annyi eszed lenne, mint nekem, te is velem tartanál, és akkor nem maradna Budán egy sem. És mivel tölteném ott a napot? Megtanítanálok cigánykereket vetni, bukfencezni, vigyori és dühös pofákat vágni. De nem csak arra. Tőlem azt is megtanulhatnád, hogyan keverd a búzát az ocsúval, vagyis hogyan keverd a zagyvasságokat a bölcsmondásokkal. Mert aki folyton folyvást, csak aranyigasságokat böfög, az végül maga is unalmas, szánandó figurává válik. Gondold meg, mit beszél. A bolond sora, hogy bolondozzon, mint hogy a királyé, hogy uralkodjon. És ha a király nem uralkodik? Akkor előbb vagy utóbb őt is bolondnak tartják. Uram! Frigyes császár elfogadja a magyarok választását! Lemond a trónról, és visszaszolgáltatja a koronát. De hisz ez kedvező hír. Csak hogy meg is kéri az árát. 200 000 aranyat követel. 100 000 arany értem. 200 a koronáért? Lesz mit behajtsunk. De teljesítjük kívánságukat. És Vitéz János bíboros érsekurat küldjük majd követségbe Frigyes császárhoz. Hoppá! Kemény döntés ez. Aki bolond, bolondozzon. Aki király, uralkodjon!
Landandom le. Eredj innen, kifir! Kit keres, nagyuram? Azt a másodkölyköt. Király urunkra gondol? Korona kell neki. Drága játékszer az 200 000 aranyért. Játszadozzék inkább csörgővel vagy falovacskával. Csak annyit mondok. Mit meréseltek, mit hangot? Iszonyatos lesz a bosszú. Elhallgasson az úr! Mert kénytelenek lennénk az alabárd nyéllel csendre inteni. Márpedig királyunk szigorúan meghagyta, hogy Gendek még a hajaszála sem görbülhet meg! Mátyás tette ezt velem, azaz ördög fiúk! Nem félnek, hogy kiszabadítanak az erdélyi hadak! Nem támadnak azok Hunyadi János fia ellen. Zavarhatom? Nem zavarsz? Hallottam a hírt, hogy Vitéz János már hozza a koronát. Annyira szeretném látni, ahogy Fehérváron Mátyás úrfi fejére teszi. Ezt nem ígérhetem meg. Nem tudnék elszámolni az uraknak, hogy mit keres ott egy prágai lány. Akkor legalább itthon felpróbálhatná. Csak nekem. Ezt még a királyok sem viselhetik kényük kedvük szerint. Tudja, felséges úr, mi lett volna az én nagy vágyam? Majd megtudom, ha megmondod. Hát csak az, hogy az én Mátyás úrfim nyáron süvegben, télen kocsmában járjon. A német-római császár azonban nem sietett teljesíteni az egyezséget. Kemény csaták, Vitéz János érsek bonyolult diplomáciai tárgyalásainak eredményeképpen is csak hosszú idő után került haza a magyarok szent koronája. Azért hívtam össze az urakat, hogy módjuk legyen tisztelettel köszönteniük a mi legdrágább kincsünket. És valamennyiüket meghívjam Fehérvárra. Azt akarom, hogy a koronázás a béke és az egyetértés ünnepe legyen. Rozgonyi Sebestyén uram, mi hírrel jött? Hogy van Szilágyi Mihály? Rozgonyi Sebestyén Szilágyi Mihály régi híve. A nagybátyámhoz küldtem, békességszerzőként. Jobb szeretném 4 szem közt. Szilágyi nagyúr talán ittas lehetett. Halljam hát az üzenetet. Nem akarom megbántani, király uram, de szó szerint azt mondta, hogy Mátyás úrfi eddig csak a réti pitypankból font koronát érdemelte ki, és hogy inkább fakardal és fűzfasíppal játszol. És még azt is mondta, hogy ne üsse azt a nagy órát bele mindenbe. Dugja a kutya seggébe. Igen, a kutya seggébe. Beszélni akarok a fejével. Csak a fejével.
Borbála, csukd be az ablakot és hagyd magunkra. Valami rosszat tettem? Senki ne lépjen be ebbe a szobába, amíg nem szóltam. Mátyás úrfi, a világ csúfjára meg kell ezt tegyük. Ne higgye, János bátyám, hogy első mérgemben határoztam így. Egy király megbocsáthat annak, aki orgyilkosságot kísérel meg ellene. Annak is, aki indulatában karddal támad rá, összeesküszik, vagy hadat visel ellene. De egy király, akiből gúnytűztek, és nem büntet a legsúlyosabban, amikor kinevetik, az nem király többé. Adj Isten! Adj Isten! Engem keres? Kent a budai bakó? Én vagyok szolgálatán. Velem kell jönnie, hozza a pallosát is. Hány fejről lenne szó? Csak egyről, de az nem akárkié. Megtudhatnám, ki a gazdály? Majd időben megtudja. Na, hozzá a pallosát! Hoztam az esti kancsót, nagyuram. Nagy bajban... Bocsánat. Nagy baj van, király uram. A hintóból épp most száll ki király urunk édesanyja, Szilágyi Erzsébet nagyasszony. Azonnal nyergeltest fel a legjobb lovamat. Indulok Kanásvárába, Szilágyi Mihály bátyámhoz. Hol van a fiam? Esztergomba ment. Azt mondta, Esztergomba megy. Vitéz János prímásul királykodni tanítja Mondd őt. az igazat. Mátyás úr Kanásvárába ment. Nem sokkal a nagyasszony megérkezése előtt szállt nyeregbe. Szilágyi Mihályhoz. Értem. Velem jössz. Öltöz. Tudnod kell, lányom, hogy a királyok nem szerelemből házasodnak. Országokat, országrészeket, várakat, városokat vesznek feleségül. És az ágyban nem szerelmeskednek, hanem trónörököst nemzenek. Te külön vagy annál, hogy a király ágyasa legyél. Ha úgy határozol, én gondoskodom róla, hogy gazdag hozománnyal tér vissza Prágába. Lehet belőled boldog feleség. Köszönöm, asszonyanyám, de én nem tudnék elmenni tőle. Megalkottam én már a jövőmmel.
Asszonyság! Megijesztett. Pedig én örülök, ha embert látok. Ha van kivel szót váltani. Pedig én nem érek rá. Az erdélyi vajdához sietek. Éhes és szomjas. Szilágyi Mihály. Igen, ő itt az úr. Hozzájöttem én is. Vele büntetnek ma engem. És miért büntetik Szilágyi urammal Kendet ilyen szigorúan? Engem nem büntetnek, én büntetek. Nem könnyű elmenni a Kent beszédén. Én vagyok a budai Bakó. Holnap reggel királyi parancsra. Levágom a fejét. Szilágyi Mihály nem szökik. Nem bújócskázik, ha fejével játszik, akkor sem! Szilágyi Mihályt le lehet fejezni, de legyőzni soha. Elküldte fejemért a király, a budai Bakót! Elküldte. De helyette lám az unokaöccse érkezett. És megbánta-e elhamarkodott tettét a király? Azért jöttem, hogy megegyezzünk. Végül is melyikünk fejére tegyék a koronát Fehérváron. Őszinte volt ez a kérdésed? Különben itt állnék kegyelmed előtt? Akkor megérdemled, hogy a válaszom is őszinte legyen. Amikor apád, Hunyadi János nem sokkal a nagy győzelem után meghalt. Megvallom, nem könnyen fogadtam el, hogy László legyen a család feje. Aztán őt megölték, téged meg börtönbe vetettek. Csak én lehettem a Hunyadi ház feje. Hozzászoktam akkor, hogy első ember legyek. Mihály bátyám Rákosmezején a maga számára is megszerezhette volna a királyi hatalmat. Ez így igaz. De úgy gondoltam, hogy te leszel a király, és amíg felnősz, én uralkodom helyetted. Áldjon meg engem apám helyett. Adjon Isten békességet magyar hazánknak.